Az én tanodám az ugye az angol nyelvvel kapcsolatos. Hát hozzám többféle gyerek is jár, egész a legkisebbektől, 4-es, 5-esektől, 9-es, 15-16 évesek is vannak. Van, aki azért jön, mert az iskolába valamit nem ért, akkor tőlem meg lehet kérdezni, megnézzük közösen a házi feladatba a problémás pontokat. Valaki azért jár, mert más nyelvet tanul, és szeretne angolul is megtanulni. Nem vagyunk rengetegen egy szobában, tehát a legnagyobb létszám eddig talán 5-6 fő volt, így nekem is mindenkire jut időm figyelni, és a gyerekek egymást is tudják tanítani. Tehát nem biztos, hogy én fogom megmondani a helyes megoldást, lehet, hogy a mellette ülő vagy a szembe lévő társa. Azért is sokkal jobb, mint egy iskolában tanulni, mert gyakran van úgy, hogy nem a külön kis helyiségben, a szobába tanulunk, hanem idejövünk a számítógépek egyikéhez, amit itt mögöttem is láthattok, és verseny jelleggel feladatokat oldunk meg a gépen. Minden egyes nap, minden egyes pillanatban egy-egy egyéne vagy nagyon kis csoporttal foglalkozunk, és az ő személyiségéhez szabottan, az ő ritmusához szabottan tudunk dolgozni. A Kékvonal IT tanodába járó gyerekek gyakran negatív iskolai tapasztalatokkal érkeznek, eredménytelennek érezhetik magukat, rossz jegyeket szereznek, és emiatt tehetetlennek is érezhetik magukat abban, hogy hogyan tanuljanak. Ebben segít a tanoda. Kihívás számunkra azt, hogy elérjük azt, hogy örömmel tanuljanak, eredményesnek érezzék magukat, sikereket érjenek el, és ezek által pedig a saját életüket is aktívan tudják alakítani. Olyan informatikai eszközök is vannak, amelyeket nem biztos, hogy otthon hozzájuthat. És olyan szakértelem áll ezek mögött, a gyerekek mögött, akik segítik mondjuk különböző programok megtanulásában, vagy hasznosan tölteni az idejüket, vagy a szaktanárokat, és ugye természetesen segítenek felkészíteni az órákra őket, vagy javítani az átlagukon, tehát ez ilyen többrétű dolog. Itt talán közelebb kell férkőzni, egy kicsit bensőségesebb, egy kicsit intimebb viszonyt kell, és muszáj is szerintem kialakítani a gyerekekkel, hogy rávegyük a tanulásra, meg elsősorban tulajdonképpen a szituáció is adja, mert hogy itt azért 1-2, maximum 3-4 emberrel foglalkozol egyszerre. Jobban megismered, közelebb kerülsz hozzá, tudod mi a buja baja, tehát jobban oda tudsz figyelni rá.